Talán érdemes a történetemet onnan kezdeni, hogy 2019-ben, tehát körülbelül 4 éve elment a menstruációm, és nem terhesség miatt, hanem akkor még nem is gondoltunk úgy annyira arra, hogy babát szeretnénk a férjemmel, és elkezdtem orvosról orvosra járni, hogy mi történhetett, és sehol nem találtak semmit, hogy mi az, ami miatt nem menstruálok, akár 11 hónapig kimaradt, aztán visszajött 1 hónapra, aztán megint x hónapig kimaradt, úgyhogy meddőségi kivizsgálásokra kezdtem járni, ahol szintén nem találták meg az okát. Majd én így a 3 év alatt, mivel sehol nem találtak semmit, és már a végén azt mondták, 31 éves voltam majdnem, amikor azt mondta egy orvos, hogy hát így sose lesz természetesen gyerekem, meg már ennyi éves vagyok, úgyhogy ez akkor lombik. És alapvetően nem vetettem el a lombikot, hogyha tényleg indokolt, hiszen én kezdtem el erre a kivizsgálásra járni, de ott egy kicsit így felidegeltem magam azon, hogy azt mondta, hogy már 31 leszek, és hogy már futok ki az időből. Nyilván alapból ez így minden nőnek kicsit ilyen rémálma, meg hogy ketyeg a biológiai óránk. És röviden összefoglalva én közben, amit ilyen háttérkutatást végeztem, külföldi podcastokat hallgattam, könyvet olvastam, hogy mitől lehet ez. Nekem volt egy ilyen diszkrét táplálkozási zavarom. Én egész sokat mozogtam, és mellé keveset ettem. Én ezt annyira nem vettem észre, a családom így jelezte nekem, de én ezt annyira nem akartam elfogadni. Viszont valóban pár év alatt 15 kilót fogytam, ami nekem olyan természetesnek tűnt, meg így örültem neki, de a saját alkatomhoz nem az volt az ideális, úgyhogy igazából ez volt mindennek az eredője, és ez ami gátolta azt, hogy működjenek normálisan a hormonok, illetve az egész ciklusom. Úgyhogy elkezdtem akkor picit többet enni, mérsékeltem, meg visszavenni a sportból, és valóban egyébként ezzel tudtam ezen segíteni, hogy megjött 1 hónap, 2 hónap, 3 hónapig már volt menstruáció, ami előtte 3 évig egyáltalán nem. Úgyhogy ez így, én is beláttam, hogy valószínűleg ez lehet a hátterében. És tavaly szeptemberben így közöltem is a férjemmel, hogy akkor valószínűleg babát várunk, mert pozitív már, vagy 5 tesztet megcsináltam, és mind pozitív. Úgyhogy az ott így sokként, de nagyon nagy boldogsággal töltött el minket. Majd ezt körülbelül 2 hétig tudtam élvezni, mert utána a terhességem legeleje az reggeltől estig folyamatosan hánytam, semmi nem maradt meg. Úgyhogy nyilván ezt így nehéz beismerni, de annyira vártunk 3 éve már arra, hogy babánk legyen, és ott én 4 hónapig egy élő halottként léteztem, és nem tudtam örülni annak, hogy persze örültem, hogy terhes vagyok, de nem tudtam annyira örülni, illetve a családom is csak azt látta, hogy szenvedek, és hogy igen, ez a terhességgel együtt jár, de hát mondták, hogy elég ritka, hogyha valaki ennyire rosszul van, én most úgymond kifogtam. Itt mi nem gondolkoztunk azon, hogy hol fogok, vagy hogy fogok szülni, mert nem is volt erre energiám. Tehát így tényleg úgy éreztem, hogy a túlélésért küzdök. Ott nekem ilyen halálközeli gondolataim voltak, hogy nem tudom ezt most így túlélni. Már majdnem fél időben voltam, amikor elkezdett ez javulni. És akkor kezdtünk el, egyébként jogát is oktatunk, a férjem is, meg én is. Akkor újra visszatudtam a jóga világába térni, beszéltem egy jógaoktató dúlával, aki felvetette, hogy az otthonszülésben gondolkozunk, és egyszerűen az jutott eszembe, hogy nem is értem, hogy eddig miért nem gondoltam az otthonszülésben, mert annyira mi vagyunk, meg nem a medikalizált környezet, hanem a természetesség. És elkezdtem utána olvasni, és onnantól kezdve annyira átfordult, hogy én mindenhol akarok, csak kórházban nem szeretnék szülni, nyilván nagyon sok rossz tapasztalatot is. Olvastam jókat is, viszont nagyon közel állt hozzám az, hogy ez otthon történjen meg a saját kis fészkünkben. Nagy nehezen egyébként találtunk bábapraxist, mert nagyon a végén volt. Tehát, hogy mondják is, hogy le kell időben foglalni a bábákat, mert leterheltek, ami nyilván egy tök jó dolog, csak az én esetemben akkor ez így nem volt jó, de aztán találtam mégis egy bábapraxist, aki elvállalt. 33. héten voltunk egy ultrahangon, ahol megállapították, hogy még nem fordult be a baba, ami egyébként normális, mert később még beszokott, meg majd
36. héten térjünk erre vissza, hogyha akkor se, mert ez is egy kizáró ok lehet az otthonszülésből. És csináljam a spinning babies gyakorlatokat, illetve mindent, amivel tudok segíteni a babának a fordulásban, úgyhogy nyilván elkezdtük vadul ezeket csinálni, otthon is minden úgy masszírozni, a hasam, stb., hogy akkor majd ő befordul. Ugye a jogát is jobban ráfeküdtem, meg az ilyen haslazító gyakorlatokra, de kitapintható volt, hogy van, és teltek a hetek, és nem fordult. És akkor én ott már eléggé kétségbe voltam esve, hogy az otthonszülésnek lőttek, és a császármetszéstől is eléggé tartottam. Nyilván, hogyha egy életmentő császárról van szó, nem zárkóztam ellene, de hogy nem akartam a császármetszést. Már elég volt azzal elkezdeni megbarátkozni, hogy kórházban fogok szülni. És akkor mondták, hogy van egy külső fordításra lehetőség a Kistarcsai kórházban, bár mi nem oda tartozunk, de hogy fordítani lehet oda menni a 37. héttől. Úgyhogy azt is többször átgondoltuk, de mindent meg szerettem volna tenni, még egészséges kereteken belül, hogy beforduljon a baba, és otthon szülhessek. Nem sikerült a külső fordítás, de felajánlották, hogy bár nem oda tartozom, mivel itt voltam fordításon, ezért szülhetek náluk, és az elsődleges, amit fel kell ajánlaniuk, az a császármetszés. Illetve most még nagyon gyerekcipőben jár, de hogy nagyon azon vannak, hogy újra a faros természetes szülés visszajöjjön a köztudatba, és náluk is ez egy bevett gyakorlat legyen, úgyhogy pár szülész orvos már járt is kint külföldön ilyen továbbképzésen, élesben gyakorlatban még nem volt senki, aki ezt így kérte volna, hiszen még tényleg most alakul az egész, de hogyha szeretném, akkor megvan esetleg erre is a lehetőség. Lehetek így az első ember. Nyilván elmondták, hogy ez mivel jár, milyen kockázatok vannak, minek hogy kell mennie, tehát kb. Tankönyvszerűen kell magának a vajudásnak is mennie ahhoz, hogy ez sikerüljön, illetve mivel első kisbabám, ezért kisebb rá az esély, mert első babánál nehezebb lehet egy ilyen farvégű szülés, de van rá esély, illetve hát akkor ugye mindig az van, hogy akkor, hogyha bármi akadály van, akkor császár. Olyan bizalmam volt ott az emberekben, annyira kedvesek voltak, hogy úgy voltam vele, hogy járjunk ide NST-re, és akkor majd meglátjuk. Azt is mondták, hogy ha császár, akkor is nyugodtan kezdődjön meg a vajúdás, hogyha az NST-ken úgy látják, otthon, menjünk be, nyugodtan szabaduljanak fel azok a hormonok, amiknek fel kell, és akkor úgy visznek császározni. Szóval már úgy voltam vele, hogy nem így terveztük, de ez még mindig úgymond a kisebb rossz, és hogy ez akár működhet is. És a 38.-39. heti NST-n, ahogy a kettő között voltunk kedd reggel náluk, mondták, hogy 3500 g alatt kell lenni a babának, hogy mondjuk a faros tényleg vállalhassák is, és mondták, hogy minden rendben van a babával, valóban még mindig sajnos üldögél, nem fordult be. Haza is mentünk, és este filmeztünk a férjemmel, éreztem a derekamban egy minimális fájdalmat, nekem nem voltak ilyen jóslófájásaim, így gondolkoztam is rajta, hogy ez az lehet-e, vagy sem, rá is googliztam, hogy milyen egy jóslófájás, mert ilyen nagyon minimálisat éreztem. És a következő pillanatban vége volt a filmnek, valami vicceset mondott a férjem, elnevettem magam, és hallottam egy ilyen kis pukkanást. A kanapén ültünk, és eldobtam a telefont, és mondtam, hogy valami van. És a férjem így nézett, hogy mi van? Szerintem bepisiltem. És mondja, hogy bepisíltél. És felálltam a kanapéről, és a magzatvíz így ömlött belőlem, amire én még mondtam, hogy ez most szerinted a magzatvíz? És mondta, hogy ez kétségtelenül a magzatvíz. Amikor is én elkezdtem pánikolni, hogy de hát most jöttünk haza a kórházból, én még nem állok erre készen, és hogy mi történik, elkezdtem rohangálni fel alá a házban. Ő meg egy felmosóval jött kb. Utánam, és mondta, hogy szedd a kórházi táskád, megyünk szülni. Mondta, hogy hív fel a kórházat, mert megadta a szülészorvos a számát, hogyha bármi van, és felhívtam őket, hogy reggel voltunk ott, de úgy tűnik, hogy elfolyt a magzatvíz, mondta, hogy menjünk be. Pont olyan ügyeletes orvos van bent, aki egyébként a farosat is vállalja, mert ez is egy ilyen, kb. 5-6 ilyen orvos van, és ez is egy ilyen
pont volt, hogy olyan orvosnak kell benne lenni, aki valóban tanult erről, és hogy vállalja. Beértünk ebbe 11:30-re a kórházba, bekötötték a branűrt, hogyha császármetszés van, akkor egyből tudjanak vinni, és mondták, hogy akkor most megvizsgáltak, 1 centire voltam csak kitágulva, úgyhogy mondták, hogy ennek még azért valószínűleg messze a vége, de feküdjünk le. Nincs olyan szobájuk, ahol a férjem is le tudott velem pihenni, úgyhogy ő menjen haza, mondta, hogy ő biztos, hogy nem megy innen sehova. Adtak egy jogaszőnyeget, mondták, hogy akkor feküdjön le ide, kaptunk egy szobát, egy jogaszőnyeget, és akkor pihenjünk. Viszont nekem rá 1 órára, tehát 12:30 elindultak a fájások, egyből rendszeresen, 5 percenként és fájdalmasan, úgyhogy esélytelen volt, hogy aludjak. Közben rám kötötték a CTG-t, hogy nézzék a babát, minden rendben volt vele. Fájdalmak között feküdtem és küszködtem, és akkor már elkezdett 4 perces lenni a fájás, közben felébredt a férjem is, reggel hozott nekem reggelit, és utána nagyon kedvesek voltak, mert ketten vajúdhattunk, de közben hoztak be illóolajat, a hasamat bekenték vele, hoztak diffúzort, hoztak zenét, kis kártyákat, amik ilyen pozitív üzeneteket tartalmaztak, hogy így mi is el tudjuk ütni az időt a férjemmel. Mondták, hogy ne feküdjek, járkáljak, labdán ültem, próbálkoztam mindennel. Amikor bekerültem, akkor egyébként megkérdezték, hogy hogyha sikerül a faros szülés, akkor ezt felvehetik-e videóra, mert ez nekik csak a kórházon belül, de hogy ez egy nagyon jó ilyen tanuló videó lenne, egy oktató videó lenne, és alá kellett írnom egy ilyen nyilatkozatot, és aláírtam, hogy persze, nyugodtan. Illetve ami nagyon fontos volt, még ilyen kikötésük, hogyha tényleg úgy megy a folyamat, hogy a faros szülés mehet, akkor vertikális pozícióban kellene szülnöm, tehát nem háton fekve, hanem tehát, hogy megfordulva a tehát szék kialakítják az ágyat, és akkor kapaszkodva a széktámlába, és így félig ezért inkább térdelve. És úgy voltam vele, hogy én alapból, amikor így gondolkoztam rajta, persze nyilván nem tudtam, hogy mi fog jól esni, de hogy én alapvetően nem annyira szerettem volna fekve szülni, hanem ezért szabadon pozíciót választani. Nyilván ez nem annyira szabad pozícióválasztás, hiszen ők mondták, hogy így kellene, tehát így tudják elvállalni, de nekem ez szimpatikus volt, úgyhogy ebbe is belementem. És ami nagyon szimpatikus volt még így a vajúdás alatt is, hogy folyamatosan bejöttek, megvizsgáltak, és mondták, hogy nagyon szépen halad előre, abszolút benne van, hogy farosan, természetesen, hüvelyúton világra jöjjön a baba, és ezzel így tényleg segítettek átlendülni ezeken a nehéz pontokon. Jó pár órája vajúdtam, amikor mondták, hogy akkor feküdjek be, engedtek egy káld vizet, feküdjek be oda, és oda befeküdtem, és akkor anyukámat riasztottuk, hogy akkor lassan jöhet ő is a kórházba, bár mondtam, hogy még délután lesz ebből valami, de hogy nyugodtan jöjjön be. És ő is beért, és megkérdeztük, hogy bejöhet-e a szülőszobára a vajúdáshoz, csak egy 5 percre beköszönni, és mondták, hogy igen, bejöhet. Annyira bejött 5 percre, hogy ő bent maradt a szülésnél, úgyhogy ő is bent volt. És akkor ott igazából ő meg a férjem nézte végig ezt a, hát úgymond szenvedést, tényleg iszonyatosan nagy fájdalmak voltak, mert hogy nem kaphattam, de nem is kértem volna egyébként semmilyen fájdalomcsillapítást, vagy bármi beavatkozást, így nem is szerettem volna. 12-kor volt az, hogy mondták, hogy akkor szálljak ki, megint megvizsgálták, még mindig jó pozícióban volt ő is, és mondták, hogy akkor most forduljak meg a széken. És ez azért is volt nagyon jó egyébként ez a pozíció, mert a férjem volt ugye a fejtámlánál, tehát igazából én az egész szülés alatt csak a férjemet láttam, és hogy mögöttem mi történik, és hogy ki volt bent, és vagy ki nem, abból semmit nem is érzékeltem, és nem is láttam. Ami egyébként utólag kiderült, hogy kb. 15 ember bent volt, mert mindenki a hírhallatára, hogy elindult ez a faros szülés, bejöttek, volt elvileg, aki a kukán állt, úgyhogy így mondta is másnap az orvos, hogy mondom, olyan jó, hogy anyukám is lehetett, és mondta, hogy annyian voltak bent, hogy ott már nem osztott szorzott, hogy még ő is bent van. De egyébként tehát mindenki annyira csendben volt, hogy én nem is, valószínűleg az is elnyomta, hogy én azért elég hangosan nyögtem ott, meg vajudtam.
Tehát a kitolási az egy 1,5 órás volt, de megkaptuk a magásról a születésről a videót, és az pedig egy 4 perc. Tehát egy nekem annyira döbbenetes volt, hogy 1,5 óráig ment maga a kitolás, nekem nem is tudom mennyinek érződött, de körülbelül csak 4 perc volt maga, amíg megszületett Nara. És tényleg egy olyan iszonyatos élmény volt az, hogy tényleg hátulról is jött a támogatás, az orvos is, ahogy mondta, hogy minden rendben, közben a férjem ott tudott támogatni, közben tudtam azt is, hogy anyukám is ott van, és így osztozik velünk ebben a pillanatban, hogy ez tényleg egy ilyen nagyon leírhatatlan érzés és dolog volt ez az egész, és hiába életem legfájdalmasabb 13 órája, nem is tudom már, hogy hány óra volt ez a vajúdás pontosan. És tényleg nem kellett egyáltalán hozzá nyúlniuk így az orvosoknak, annyi, hogy a fejét a végén így finoman kiemelték, vagy így kihúzták, de hogy tényleg nem volt gátmetszés sem, minimálisan sérültem, és ezért kellett pár öltés, de már az is úgy elenyésző volt. A mélepény is utána még egy nyomással kijött. Egyébként előre jeleztük, hogy szeretnénk a mélepényt hazavinni, mert egy fát ültetnénk rá, úgyhogy a mélepényt is tényleg zokszó nélkül adatták, az aranyóránk is megvolt. Ami még nekem ilyen nagyon érdekes volt, hogy a legvégén, amikor kibújt a baba, mondják, hogy aki farral születik, lassabban reagál a külvilágra, úgyhogy az egy hihetetlen 1 perc volt, órának érződött tényleg, amikor felsír. És hogy ugye nem, azt vettem észre, hogy a férjem nagyon komoly arccal néz előre. És azt hallottam, hogy kint van a baba, én így megkönnyebbültem, de hogy csend van. És így aggódva így ránéztem, és láttam, hogy komoly. Na, mi történik? És ő is azt mondta, hogy az 1 perc, amíg ott így várta mindenki, hogy felszólaljon, mert nem sírt, hanem így elkezdett nyöszörögni, az annyira csendült ott a szobára, de aztán teljesen normálisan, egészségesen felnyöszörgött, ott is mondta az orvos, hogy hallgassa, és így hallottam, hogy nyöszörög, és mondták, akkor most becsúsztatjuk ott a lába között, és odaadjuk, mert ugye még nem tudtam akkor megfordulni, mert még elég friss volt az élmény, de hogy akkor rögtön rám odaadják, és majd együtt fordítanak ilyen fekvő pozícióba. Megmondtam, hogy de ne adják ide, és nem azért, mert nem akartam, annyira gyengének éreztem magam, ugye nem fekve ültem, hogy akkor csak irám teszik, hanem nekem ott tartanom kellett volna, de mondták, hogy odaadják. A köldögzsinórt is a férjem vágta el, nyilván miután már nem pulzált, és tényleg az is egy ilyen felemelő érzés volt. Ami még nagyon pozitív volt itt az egész kórházi létben, bármennyire is tartottam tőle, hogy utána 2 napig voltunk bent, és alapból, amikor kimentem a szülőszobáról, bennem egy olyan, nem tudom, hogy mi volt, akkor nem tudom, mióta nem aludtam, csak ahogy így áttoltam, ott már vártak a férjem anyukája volt ott még, meg a nagymamája, és hogy így még ránéztek egyet a Narára, mondtam, hogy bennem most annyi energia van, hogy el tudnék menni futni. És így mondták, hogy szerintük most nem menjek futni, hanem menjünk el a babával a szobába, pihenjünk le. És ott voltunk még 2 napot, és az a rengeteg pozitív komment, ami utána, tehát minden nap, vagy 8 különböző ember jött, és gratulált, amit végigcsináltunk, hogy ilyen szülést ő még nem is látott, és ez csodálatos volt, hogy 40 éve van a pályán, és hogy már mennyire rég nem láttak farosat, és hogy mennyire együtt mozogtunk a babával. Én ott teljesen ilyen extázisban voltam ott a 2 napig, és tényleg annyi, nyilván én nem tudtam, hogy ők bent voltak. Volt, aki mondta, hogy ő nem fért már be, de a videót azóta látta, és így nekem ezek mind ilyen nagyon pozitív, tényleg ilyen megerősítések voltak, és nagyon büszke voltam. Nyilván magamra is, hogy végig tudtam csinálni, illetve a kislányunkra is, hogy mert amikor nem fordult be, volt bennem egy ilyen kis mérgesség, hogy mi itt mindent előkészítünk, házat vettünk, berendeztem mindent, így elképzeltem, ugye otthonszülésre is, arra is azért manapság azért kell fizetni, nem azért, hogy kórházban szülj, hanem arra is így tényleg felkészültem, beruháztunk, és akkor te meg nem fordulsz be, szóval egy kicsit mérges voltam rá, és akkor itt meg elszégyeltem magam a kórházban, hogy basszus, én lehet, hogy ilyen belemagyarázás, de én úgy éreztem akkor, hogy ez így okkal történt, hogy ezzel lehet most elindított valamit, ezzel segítünk másoknak, azért is osztom meg a történetem is, hogy akinek nem fordul be a kisbabája, van rá lehetőség, hogy máshogyan és természetesen, és
és úgy szüljön, és úgy születhessen a kisbaba, ahogy ezt ők szeretnék.